Szevasztok srácok, én Attila vagyok, tudhatjátok. Na, itt vagyunk egy kóstolós videóban. Nem is csak ez van más, de én utálom a mentont. Szóval, hát, hogyha mentonos, akkor ez durva lesz. Menton. Durván. Nagyon nem bírom. Várjatok, mindjárt jövök. Itt vagyok, srácok. Hát nem volt ez valami jó. És még itt van. Szóval itt van. Nem döntsétek el, ihatok-e? Mert nagyon rossz érzés, és 2, 3, 5 és 10-et be fogunk majd venni. Megbírom. Úgyhogy ha megkérdeznétek, hogy miért van ilyen sötét, hát nem tudtam jobbra megcsinálni. Úgy itt ez a ketrec, ez azért van itt, mert itt a nyulamnak ez a ketrece, nyulamnak, ő ott lent van. Megmutassam? Jöjjetek, megmutatom. Látszódott? Na mindegy. Írjátok meg, mennyire cuki. És lehet, hogy vannak macskáim is. 2. Ja, durva. Csak rábélem most már. Beleharaptam. Kibírtam. Most szerintem most már ihatok rá, nem? Nagyon fura így az íze. Vizet iszok. Nézzük meg. Jaj, megmutatom, várjatok. Fú, de nehéz. Gondoljatok bele, hogy 2. Figyeljetek. Kezdjük. Eddig jó. Elkezdődött.
Mm. Egy kicsit fura. Úgy így mennyit láttok? Többet. Írjátok le. Így elfordítva, így mennyit láttok. Hogyha többet, akkor... Ja. Beszorítom ide mind a kettőt. Így ihatok rá egy kortyot, mert nagyon nem bírom. Figyeljetek, később iszok rá. És írjátok le, hogy legyen Brawl Stars-os videó kommentbe, vagy legyen más videó. Vagy nagyon más most egyenlőre nem tudok. A Robloxon még gondolkozok. Bejátszhatunk majd Robloxon. Hát megírjátok meg, mert nem vagyok egy nagy videós. Nagyon nem bírom. Iszok rá egy kortyot, jó? Egy korty. Nem bírom. Csak a ti kedvetekért bírom ki. Ittam még egy kortyot amúgy. Nagyon rossz íze van. Én nem bírom, hogy úgy akarjátok, hogy meg legyen cukorkás, hogy savanyú, meg ilyenek. Édes is. Én nagyon bírom ahogy az édeset. Meg még van itt cukorka. Nem bírom. Az egyiket lenyeltem. A másikat is lenyeltem véletlen. Én most iszok rá sokat. Mert így nem bírom ki a következő 4 darab. Vagy 3 darab, bocsánat. Na, itt is vagyok. Megvágnunk kell most egy kicsit, ne hagyjátok abban, hogy nagyon beteg lesz. Figyeljetek addig valami más. Tuti, ezt bírjátok ezt. Ez nagyon jó amúgy. Szeretem. Édeses. Nagyon édes. Most megkóstolom. Ilyet nem is ettem még. Nézzétek meg jól. Hát ez az egyáltalán olyan darab, ami így néz ki. Ilyen fehér. Mindegy. Nagyon rossz. Jó, ennél a mentonosnál jobb, de ja. Nem is gondoltam volna, hogy ilyen sokáig fog tartani ez a videó. Én csak ilyen 5 percet akartam, mindegy. Hát lesz egy hosszabb.
Ez nagyon nem volt rossz. Jó, vagy na, rossz. Jó. Nagyon nem volt jó. Bocsánat, hogy ilyen csöndben vagyok, de nagyon nem bírom. Most már jobb. Az eleje ilyen oh shit. Szóval az nagyon rossz. De aztán tök jó. Meg leszünk. Mindjárt jön a 3 darab. Figyeljetek, nem. Átmegyek az 5-re, akkor a 3-on nagyon megakadom. Egy percig megpróbálom kibírni, és hogyha azután még ameddig kibírom, 1 percig fix, megcsinálom, és aztán majd kiköphetem, vagy lenyelhetem. Jó? Jó lesz így? Jó. Úgyhogy ha akarjátok, hogy legyen kóstolós videó, akkor iratkozzatok fel, vagy iratkozzatok fel, csak hát hogyha akarjátok, hogy legyen még ilyen videó, akkor írjátok le kommentbe, hogy vagy hát küldjetek oda egy ilyet. Egy ideje nem volt olyan videó, de most az őszi szünetben lesz még elméletben 2 darab, azt már többet nem tudok. És most láttok élőben. Jaj. És most láttok élőben. Amúgy eddig is láthatok. Nem értem, hogy mit zagyválok, mert már eltűnt is. 2, 3, várjatok. 1, 2, 4. Ó, egyet visszakeltem. Ez nagyon halálos, mert utálom. Na jó, most megmutatom nektek, hogy ez tényleg annyi. 1. Itt van a többi a markomba. Számoljátok nyugodtan meg. Itt ez 1, 2, 3, 4. És plusz az 1. Na, ez 1 darab még. Na, nézzétek. 1, 2, 3, 4, 5. Bírom. Húha, megy ám aztán az 1 perc. Szerintem nem fogom kibírni, főleg a 10-eset. Az plusz 5 darab. Gyerünk, még bírom. Jó, még nagyon jó. Most már csíp. Hogy ne hányja. Jó. Mindjárt megvan. Jó.
1 perc kipipálva. Még bírom. Nagyon csíp. Vagy hát nagyon mentonos. Amúgy Attila a nevem, és köszönöm szépen, aki feliratkozott eddig rám, és remélem, hogy többen is vele fogtok, és hogyha tetszik a videó, nyomjatok egy lájkot. És elkezdem lenyelni, megvárom még 1 percet. Gyerünk, nem bírom már sokáig. 2 perc meg lesz. Meg nem nyeltem le. Egyetlen nyeltem. Hármat lenyeltem. Még egyet lenyeltem, azaz már 4. Srácok, ez brutális. Nem tudom, írjátok a kommentben, hogyha szeretitek kommenton, de én nem. Anyulam meg ottan itt nagyon alul van, most nem látjátok, de itt van alul. Most várunk egy kicsit. Már se hiszem, hogy 2 percet kibírtam. És a 10-esnél vajon kibírom? Legalább az 1 percet. Jöjjetek, ha már nem fogom bírni, akkor rögtön lenyelem, mert most is éppen hogy megúsztam, mert nagyon rossz. Megcsináljuk, srácok. Már 17 perc. Így, jó, lassan csináljuk, de ennyi víz nem lesz a következőhöz elég. Amíg nézzétek a gullacsom. Minecraft. Elmondjam sorrendben Steve. Wither Skeleton. Így szerintem ez nem az. A Wither Skeletonnak a koponyájából, tudjátok, a fejéből lehet összetenni azt a nagyot, a Wither, nem tudom, Kinget, vagy mit. Nem tudom fejből, írjátok meg kommentbe, hogyha ti tudjátok, hogy mi a neve, mert mondom, már nagyon sok ideje nem játszok. Hóember. Megfordítom, hát vízi zombi, ugye? Ja, zombi. Jaj, ez amit az a mágus abban a házban tud izélni, az ördög amik átmennek a falon és mindig megütnek, az lesz. Majd írjátok meg ennek is a nevét. Az idéző idézi le őket. És végső, Enderman, Skeleton, ez pedig malac. Végső oldal, nem jut eszembe, ez is egy kezdő karakter. Creeper, és mi a neve ennek? Ez meg egy tök. Szóval az egy tök.
Ja, bocs, ez is egy hóember, csak itt le van ízelve a feje. Vagy hát le van a tök róla ízelve. Ott. Így már értem, jó. És az van, mehet. Egy 10-es. Hat. 7. 8. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Kettőt vissza kellett hagynom. Jó. Jó. Na jó, mehet. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Gyerünk, bírnom kell. Még bírom? Még nagyon bírom, 1 perc sima. 1 perc az meg is van. Megvan az 1 perc. Megvan az 1 perc. Megvan. Megvan az 1 perc mindjárt. Most. Kész, megvan az 1 perc. Gyerünk, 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 gyerünk. Bírnom kell még. Mindjárt jövök. Nem, ennyivel ki kell bírnom. Jó, elkezdem. Végső volt. Na. Mindjárt jó. Nagyon betegek voltunk ma. Tehát elég durvák más nyelven. És még hát
ezt a videót most fogjátok látni, pár perccel ezelőtt csináltam majd, és aztán várjatok, bocs, csak a hajam rosszul áll, vagy hát rosszul áll, hát itt van egy ilyen vagy beizélódott a hajam. Így. Tökéletes. Hát akkor szevasztok, srácok, na sziasztok! Sziasztok! És akkor írjátok le kommentbe, hogy még milyen videó legyen. Na sziasztok! Meg most fogok csinálni egy videót, amit ti holnap fogtok már látni, jó? Na sziasztok!